Ez egy iPhone 5 volt. Volt. Valamikor. Ez most éppen mi? Salétromsav tömény. Erre nagyon kíváncsi vagyok. Ez a lapsi? Megindult a gázképződés, úgy látom. Lol! Azt a halás! Anyád, valami... Hiszen ebből kiveszitek azt... Hát ebből már nem veszünk ki sok mindent, én úgy értem. Hallod, ez valami narancsága gáz. NO2-nek az nitrogén-dioxid mérgező gáz. Tibi még egy mérgező gázt kipróbálhat, csak most, csak neked. Szagolj csak. Jó lesz. Hát az egy igen. Te nem jön az ott ki? Dehogy is nem. Hajni néni, nem mondják, hogy itt jön? Hajni néni? Hajni néni! Itt jön ki! Én is. Még durvább! Óra van véve az egész. Fú, látszik, hogy terjeng. Jöhettek ti is megfulladni. És ott nézd, hogy néz ki. Bálint, nézd az alját. Az egy igen. Exoter. Már beszéltük a felét. Ilyet még nem láttam volna. iPhone. Rossz volt már az Széjem ott tört. iPhone. Gázjászkívó.